A Coop Segély Alapítványa 2011-ben indította el támogatási programját, melynek keretében országszerte rászoruló családok és elsősorban gyermekek adományozását bonyolítja le. Az Emberi Erőforrások Minisztériumának együttműködésével idén már 5. alkalommal indult el a kereskedelmi üzletlánc segélykamionja, amely ezúttal Máté Szalkán tett látogatást. A szállítmány saját márkás alapvető élelmiszereket, így például étolajat, lisztet vagy rizset tartalmazott, ezeket pedig összesen 814 Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei gyermeknek juttatják el. Mi ezt azért csináljuk, mert úgy gondoljuk, egy olyan terület, ahol tudjuk, hogy rendben, tehát nagy valaki félreértse, nem azért kellett ide az a 9 tonna élelmiszer gyerekéheznek, hanem szeretnénk eljönni és köszönet mondani az itt dolgozóknak, hisz tudjuk, hogy mit jelent gyerekekkel foglalkozni, beleértve nevelők és ápolók, és fejre figyelnek másoknak is, ha tudja, akkor segítsenek, hisz az, amit ide hoztunk, alapvető élelmiszereket, az ebből metegött pénzt fel tudják használni jó célra. Az átadáson elhangzott, a járványhelyzet a szociális ellátórendszert is új feladatok elé állította, így ezekben a hónapokban még fontosabbá váltak a karitatív kezdeményezések a biztonságos működés fenntartásának érdekében. Máté Szalka polgármestere hangsúlyozta, az önkormányzat és a városban működő vállalkozások számára mindig is fontos volt egymás segítése. Hanusi Péter hozzátette, a Coop adoványa a lehető legjobb helyre került. A mögöttem lévő intézményt mi úgy hívjuk Máté Szalkán, hogy a gyermekváros. Az itt lakók számára minden szeretet megnyilvánulás egy nagyon-nagyon fontos gesztus, egy nagyon fontos megerősítés, hogy őket is szeretik az életben, őket is támogatják. Én gyakran jártam ebbe az intézménybe életem egy korábbi szakaszában, és tudom azt, hogy ezek a gyerekek milyen végtelen hálával, milyen ragyogó tekintettel köszönik meg azt, ha bármit kapnak. A segélykamion országszerte mintegy 90 tonnányi élelmiszert juttat el több mint 8000 speciális ellátást igénylő gyermeknek. A Coop egyébként nem csak a szociális szférán igyekszik segíteni. A járványidőszakban az egészségügyben dolgozók, civil szervezetek és önkormányzatok is rendszeresen kaptak élelmiszeradományokat az üzletlánc felajánlásából.